Csak hogy ennek ellenére nem mertem hinni, egy véletlen dolognak gondoltam ezt. Csak hogy én közben megismertem Badinyi Feri bácsit, mert ő a kő miatt odajött hozzám az irodába, a Szörényi Levente hozta oda, és hát én nem ismertem előtte, a kő miatt jöttek, és ott mutatkozott be, hát, hogy ő most jött nemrég haza Argentínából, ahol sumerológiát tanított egyetemen 43 évig, és most idős korára hazajött. Ez úgy megmaradt a fülemben, mert elmúlt, vagy egy fél év, vagy mennyi, mert vele nem volt új dolgom, tehát nem volt napi kapcsolatom. Örültem, hogy megismertem, mert kaptam tőle egy könyvet, ami izgalmas könyv volt. Van, amiben vitázok, van, amit meglepően okosnak tartok. Nekem új volt. És egyszer fölhívott a Feri bácsi valamiért, és akkor nekem eszembe jutott, ez az ember sumerológiát tanított. És ez meg már itt volt az agyamban az Ziribár. Feri bácsi, mondom, ne spekuláljál, most azonnal válaszolj, mi jut az eszedbe, ha azt mondom, hogy Ziribár, erre ugyanezt mondja. Ekkortól már gyanús volt. Az ott Mosonmagyaróváról, amaz meg amonnan, és mind a kettő okos. Ekkortól kezdve már tényleg módszeresen elkezdtem kutatni, hogy mit akarnak ezek a szavak mondani, milyen világosságról. Megnézem a napot, hogy mert nap várt a helye. De hát nem ott kell fel a nap, egészen máshol kelt fel. Nem stimmeltek, újjászületést okozta a legnagyobb fejtörést, az újjászületés szó. Mi született újjá? Mit vár újjászületi? Jézus született? Ide kanyarodtam a Jézus születése, na most már nem voltam olyan messze a december 21-től, a vége pedig ez lett, tehát az újjászületés napja az a december 21. Akkor kezdődik az új, akkor lezárul a legsötétebb éjszaka, és kezdődik egy új élet. És végül összeállt az utolsó kép, hogy vajon most akkor december 21-én az újjászületés napján, és ha ez sumérul van, aki ezt kitalálta, akkor annak valami nagyon-nagyon mély tudása kellett legyen. Ezt nem lehet csak úgy fog kitalálni egy ilyen szótartalmát. Aki kitalálta azt, hogy Ziribár, az valami tanárféle lehetett a sumér világba. Vagy fogalmam nincs. A vége végig is az lesz, hogy december 21-én tényleg az Ziribár fölött kell föl a nap. Ezt bárki ide jöhet, meggyőződhet, jöjjön föl december 21-én a kápolnába, mert amikor a kápolnát tettünk, az csak az, hova? Hát ide. Egy dolog az módszeres volt, hogy a kápolna bejáratát a Ziribárra irányítottuk december 21-re. Bár ez nyár volt, amikor építettük, de sikerült úgy, hogy december 21-én izgatottan vártam, hogy hova fog sütni a nap. Hát pontosan a boldogasszonyt ragyogja be a reggel 7:30-kor kelő nap, és akkor ráadásul aranyba öltözteti, mert a fehér, gipsz fehér boldogasszony akkor teljesen aranyszínűvé válik. No, ez most már akkor mi? Itt van az első kérdés a tudomány fele. Ezt magyarázd meg, mert ezt letagadni nem lehet. Mert ugye engem már, de örülök neki, tehát nekem az nem sért, sőt, inkább megtiszteltető számomra, hogy már sumértótnak hívnak egyesek körökben, de vállalom. Vállalom, mert lehet, hogy butaságot mondok, de akkor tessék, okosabb ember, mondd meg a magyarázatot, mert én nem tudok ennél jobbat. Hogy kerül ide a sumér dolog? És akkor előkerül egy olyan másik sumér dolog, ami szerintem nem is találok szavat, szóval annyira izgat. Itt van a falu temploma, amelyik 1760-ban épült, és a templom építői évtizedekig készültek a templom építésére, és őriztek egy követ, ez lesz a templom alapköve. Tehát ez a kő nem lehet semmi más. Ezt nem lehet beépíteni a kerítésbe, nem lehet a húsboltba, sehova nem lehet. Ez csak a templom alapköve lehet. Márpedig 1760-ban az erkölcsre még jobban adtak, mint ma is adunk Médszánton, főleg én.
De akkor ennek nagyon fontos jelentése volt. Ez a templom alapköve. Ha a templom alapköve, az nagyon-nagyon komoly, mély dolog. De mi ez az alapkő? Nem tudjuk, ki faragta, nem tudjuk, mikortól származik, nem tudjuk, ki az eredete. Most is csak az én mészégető, mert ha valami szakmámba értek, az a mészégetés. Tehát az én mészégetős agyam is azt mondja, hogy ez a templom alapköve több ezer éves. És több ezer éves kultúrértéket őriz magában. Emberi alapértékeket. A kép, ami az alapkőről még szól, az, hogy 90-ben, amikor ugye önkormányzat lett, és hát polgármester lettem, akkor mindenki gyártotta új pecsétjeket, a címereit, és most már lehetett saját is. Nem kellett a sarlókalapácsot használni, minden falu, minden település csinálhatott magának egy sajátot. Mi is. Csak hogy mi nem egy újat csináltunk, hanem ott van a templom falában az alapkő, ott van egy címer. Ha az a címer jó volt több száz éven keresztül, akkor nekünk nem, hogy nekünk jó, hanem egyenesen kötelességünk ezt magunkkal vinni, arra a múltra építsük a jövőnket, legyen egy folytonosság a történelembe. Ezért mi ugyanezt a címert választottuk. Az akkori, hát a tudás, nem is a tudásunk, mert ugye ott van egy címer, és nincs leírás róla. Általában a címert szerkesztenek, vagy megalapítanak, akkor arról külön egy leírást. Mi a szimbólum jelentése. Nekünk meg nem volt leírásunk, hiszen nem tudjuk, ki csinálta. Ezért a heraldikust kértük meg, aki akkor a címert, ugye, amelyik pajzs alakú, és 2 csillag van a felső mezőjében, és 3 buzakalász az alsó mezőjében. És hát akkor a heraldikus csak egy egyszerű következtetést vont le. Ez a betlehemi csillag, a búza pedig, mivel a szántó neve Szántó, tehát ez a falu neve, ezért a falu nevéről mi vésték bele a búzakalászt, ami a szántásnak a szimbóluma. Hát jó, ezt akkor elfogadta, csak hogy ugye az évek során jöttek elő új információk, és akkor kiderült, hogy itt már nem stimmel az időpont, hiszen a szántó neve későbbi, a kő meg, tehát először a követ vésték, vagy a falu neve volt először? Tehát ha ezt veszem, akkor kiderül, hogy a kő sokkal mostanibb, hiszen a falutól kapta a nevét. Én meg azt mondom, hogy a falu előtt volt már jóformán a címerünk, ugyanis Ziribár kapcsán az ember megfertőződött ebbe a sumér dologba, mert egyszerűen döbbenetes volt számomra, és egyre többet akartam tudni a sumér kultúrvilágról, mert nem tudtam. Hála jó Istennek kiderült, hogy az a 6000 éves kultúra, amely ugye Nimróddal kezdődött, és a Nimród az első királya a világnak, a földnek, és az emberiség kultúrbölcsője a Mezopotámia, és akkor egy ilyen ősi kultúr forráshoz valahogy a Piliszántó kapcsolódik, hát hogy ne lenne hátborzongató. És elkezdtem a könyveket úgy keresgélni, ami sumér, akkor azt úgy felszippantottam. És akkor kezembe került egy olyan könyv is, József Klíma írta, aki azt hiszem még most is él, ő egy cseh sumerológus, az a címe, hogy Mezopotámia, és az azért nagyon tetszett, mert abban a könyvben az ember többet tud meg mint egy száraz, materiális, régészeti adathalmaz. Ott egy kicsit a lelkét is megtudtuk annak a kornak. Márpedig nekem az fontos. Tehát én mindennek a lelkét keresem, mert ha nincs valamiben lélek, akkor az annyian nem is érdekel. A kőnek is van lelke, neki is. Tehát abban a könyvben a társadalmi viszonyok, törvények, milyen értékrend igazgatta az akkori lakókat, az akkori embereket, és bizony
akkor látom, hogy ugyanaz a kultúrértékrend van 6000 évvel ezelőtt, mint ami a szántói régészeti leletek sugallnak nekünk. Külön volt egy fejezet ennek a könyvnek, ahol a szimbólumokról ír, egy csomó szimbólumot sorol föl. Nyilván az én szemem a csillagon akadt meg. Ahol, és most már boldog vagyok, hogy az utóbbi 100 évben nagyon sok sumér adat került elő, 1000 számra. Írások, ékírások, ami még a legtöbb része még nincs felkutatva, tehát ott még sok minden titokra sor kerülhet. És akkor ő azt írja, hogy a sumérok életében, ahol a csillag jelentkezett, mint szimbólum, az azt jelenti, hogy Isten. Valamilyen Isten. Egyedül az Atyaisten, az a Istenek Istene, a teremtő Isten, az a megfoghatatlan, az a mindenható, az a teremtő Isten egyedül neki, de csak neki 2 csillaggal volt jelölve. Tehát ahol 2 csillag van, az a teremtő Atyaisten. Ahol 1 csillag van, az csak valamelyik Isten, mint a szerelem istene, vagy az aratás istene, volt több Isten. Bár úgy mellékesen, ha ezt úgy összerakom az agyamba, akkor azt mondom, hogy ők is egy Isten hívők lehettek akkor, ezek szerint. Ha nekik volt egy Isten, az a mindenek Isten, minden Istenek Istene. Tehát az csak egy Isten volt. A többi az mai fogalommal szerint én azt hiszem, hogy azt mondanák, hogy szent. Csak akkor nem volt szent. Ezért ők Istent mondtak rá. Tehát teológiai vitába vagy értelemben azt mondanám, hogy talán a sumérok is egy istenhívők voltak. Bár ezt a zsidókra mondják. Nos, ahol 2 csillag, az az Istenek Istene, a teremtő Isten. A búza kalász, a búza mag, a 3 búza kalász pedig a mag, az élet születésének a startja, a mag, a magzat, ahonnan az élet kezdődik, az a nagy titok, az a hallatlan titok, amire az ember egy percet sem hederít rá sajnos, mert elröppen felette, mert annyira egyszerű. Pedig abban a magban akkora titok van, hogy születik belőle az élet. Mert azt a búzamagot, ha elülteted, akárhány évig ott van a halottként, életre fog kelni. De ha a búzamagot eltöröd, már nem. Tehát csak egységesből. Ez nagy filozófiai kérdés ez a mag. Tehát a suméroknál a búza az élet kezdetét, az élet kenyerét, az élet startját, az élet tiszteletét jelenti. Amely csak szeretet közegben tud születni. Tehát az élet a szeretetnek az eredménye. Szeretet nélkül nincs élet. Így is lehet fogalmazni. Ha viszont én most a mi címerünknek ilyen formán, a sumér értelmezése szerint olvasom le, akkor van egy pajzsalak, a pajzs az véd, ezt a falut mi védi? Ezt a falut nem atombomba védi, nem mindenféle ölő-gyilkoló szerszámok, ezt a falut a Teremtő Isten szeretete védi. Én ennél szebbet nem tudok elképzelni. Ha csak ezt a címert nézem, már ez is jelzi, hogy azért ez a falu nem egy akármi. Tehát nem az a nulla. És amikor ezt az iribárt is előveszem, ez is azt jelenti, hogy itt valami hihetetlen erkölcsi tartalom volt valamikor. Ezért kapta ezt a nevet, hogy szent.